Egy lélek állt. Reményik Sándor verse. Egy lélek állt az Isten közelébe, s az örök napsugárban reszketett és fázva félt, mert érezte, hogy vonzza már a föld, és keserünkelt ajkán a miért, mikor az Isten intett neki, készülj! Valaki ott lenn meg akar születni, neked szőtték e színes porhüvelyt, pici kezeket, pici lábakat, s most hiába le kell szállanod. Öröktől fogva te vagy kiszemelve, hogy e testet betöltsd, mint bor a kelyhet, ampolnát a láng. Menj, és ne kérdezz, ennek meg kell lenni. S szólt a lélek, én nem akarok menni. Én boldog vagyok veled, Istenem. Mit vétettem, hogy egedből kivetsz? Mit vétettem, hogy le kell szállanom, s elhagynom búsan és reménytelen az angyalokat, testvéreimet? Mit vétettem, hogy le kell szállanom, s felöltenem a gyötrő Nessus inget, a meghasonlás örök köntösét, a nekem szabott hitvány rongyruhát, ki bor vagyok, a végtelennek véres láng, mely üveg alól is égig ér. Mit vétettem, hogy bezársz engemet kehelybe, amely megrozsdásodik, s ampolnába, mely romlandó cserép? És szólt az Isten szigorún, elég, a törvény ellen nincsen lázadás. Ha milliók mentek panasztalan, talán te légy kivétel. Mint a fiókát az atyamadár kivetlek, tanulj meg jobban repülni, s jobban becsülni meg az örök fészket. S az ige alatt meggörnyedt a lélek, szomorún indult a kapu felé, de onnan visszafordult. Ó, Uram, egy vágyam, egy utolsó volna még, egy angyalt, testvér lelket hagytam itt. Szerettük egymást véghetetlenül, tisztán, ahogy csak a mennyben lehet. Szeretném viszont látni, oda lenn. Ha csak egy percre, ha csak mint egy álmot. S felelt az Úr, menj és keresd. Lehet, hogy megtalálod.